Az országos listát állító pártok programját ismerhetik meg. A következő jelölő szervezet, amely bemutatkozhat, az a Magyar Kétfarkú Kutyapárt. Tihirács József, az MKKP soproni jelöltje és szóvivője vendégünk. Jó estét kívánok! Kotkodács. Jó estét! A program mely részeit írta Ser? Mert azt olvastam, hogy 7600 oldalas a program, és ebben részt vett a művésznő is. Kotkodács, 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 kotkodács. Kodács? Az örök élet és az ingyen sör ígérete az egy kifejezetten emblematikus szlogenjükké vált. De mit tudnak kínálni azoknak, mondjuk, akik nem akarják megvárni az önök majdani esetleges kormányzásának a végét, tehát az örökké valóságot, hanem nem szeretnének örökké élni, és pláne a borosoknak? Kotkodács, kotkodács, kodács, kodács, kotkodács, kotkodács, tács, kodács. Azt is olvastam a programjukban, hogy puli exportot akarnak Jamaikába indítani. Ott jelezték már, hogy igény volna a magyar kutyafajtára? Kotkodács, kodács, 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 kodács. Miért pont a pulira esett a választás? Jó, a vizsla őrzete nyilván nem hasonlít a sok jamaikai ember hajviseletére. Kotkodács, kodács, kotkodács, kodács, kodács. Vajon mit fog szólni Donald Trump ahhoz, hogyha annektálják New Yorkot, mint ahogy azt szeretnék? Kotkodács, kodács, kodács. Az mi, amit éppen elővesz? Kotkodács, kodács. Ja, igen. Szívószál kell ahhoz, hogy tudjon inni. Jó. Miért éppen New Yorkra esett a választás? Azért, mert azonos szélességi körön vannak? Kotkodács. Na, így már értem. A jóléttől azt várják, hogy a közgazdászok, amelyek egyébként a jólét okán fölöslegessé válnak, majd el fogják hagyni a bolygót. Nem lehetne átképezni őket, hogy maradhassanak? Kotkodács, kodács. Akkor visszakérdezek, azok, akik elhagynák a bolygót, mert maradni nem szeretnének, őket hova tudnánk elvinni? Kodács, kodács. Azért önöknek is szép számmal vannak közgazdász szakértőik. Velük mi lesz? Kotkodács. A határkerítés helyett szeretnének az országon átívelő felüljárót. Azt mondják, hogy ide úgysem akar senki jönni, de akkor legalább nem leszünk antipatikusak. Ezért akarnak a repülőforgalmat a föld alá vezetni? Kotkodács, kodács. Miért csak minden második a föld felé tartó meteoritot szeretnének eltüntetni, vagy eltéríteni? Kodács, kodács. Na jó, de azért ennél kisebb izgalmakra is várnának azért, vagy vágynának a földlakók. Kotkodács, kodács. Ha jól értem, akkor ez még azért kidolgozás alatt van. Nyáron egy ilyen kellemes 20-25 fokos átlaghőmérsékletet szeretnének bevezetni, télen pedig azt szeretnék, hogyha a tájat hó fedné, de az utakat nem. Kotkodács, kodács. Azt azért, igen, parancsoljon. Kotkodács, kodács,
kodács, kot. Nem akartam volna félbeszakítani, 23 másodpercünk maradt még. Hadd kérdezzek még az időjárásról. Azt látjuk a környező országokban, hogy azért ott sincs már igazán hó a síszezonban a hegyeken. Nem lehetne exportálni a havat? Lejárt az időn. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Kotkodács.